Kedves nézők, kedves hallgatók, következő témával szeretném ezt a videót csinálni, mégpedig pont azért, mert sajnálatos módon 2022. augusztus 5-én, azaz lassan 2,5 éve, az ismert Klapka György üzletembernek és Mari Zsuzsinak közös fia, Klapka Denis barátom ebben a lakásban nálam egy epilepsziás rohamot követő szívleállásban hunyt el. Hogy miért készül ez a videó? Nagyjából azért, hogy egy kicsit felnyissam az országban az emberek szemét, hogy mire lehet számítani a bajban, hogyha valaki bajba kerül, és hasonló eset lesz. Az a bizonyos nap, ugye tudni kell, hogy sajnos Denis, mint ahol sok helyen olvasható, voltak káros szenvedélyei, voltak lelki ingadozásai, voltak belső nehézségei, elvesztette édesanyját, édesapját, a testvérei semmibe nem vették. Sajnos utólag még egy temetés sem érdemel, csak egy gyors szórást, de ami aznap történt, az engem egy kicsit megbotránkoztatott, sőt nagyon. Itt volt egy nagyon jó barátom, itthon volt a feleségem, itthon volt az akkor 5 éves kislányom, és itthon voltam én, és beszélgettünk, kinücsörögtünk az erkélyen, beszélgettünk az élet nagy dolgairól, aztán Denisnek be kellett menni a mellékhelyiségre, de mivel a feleségem és a kislányom épp fürödtek, ezért mondták, hogy egy 5 percet várjon. Denis az erkélyről bement a szobába, és nem telt el 3 perc, amikor is arra lettem figyelmes, hogy feleségem meg a kislányom ordítva jönnek oda hozzám, hogy azonnal menjünk, mert baj van. Bementünk a szobába, és láttam azt, hogy Denis epilepsziás rohamban szenved, vagy epilepsziás roham tör rá. Nálam ez a 3. alkalom volt, 2-szer már tudtunk rajta segíteni. Így hát itt is azt próbáltuk, hogy lenenyelje a nyelvét, olyan pozícióba tegyük, hogy ne történhessen nagyobb tragédia. Sajnálatos módon ezután az epilepsziás roham után, amikor a rázkodások véget értek, nem volt szívhangja. Azonnal értesítettük a mentőket, az országos mentőszolgálatot. Sajnos 48 perc volt, mire kiértek a 6. kerület Szabolcs utcából, a 6. kerület Bencúr utcába, a Hősök terére, de ha még a Markó utcából jöttek volna, ahol a másik székhelye van az országos mentőszolgálatnak, onnan sem kell 5-6 percnél több kocsival ilyen esetben, este 9-kor a város egyik központján fekvő helyre. Mégis a mentés irányító a címet rosszul írta föl, és amíg ide nem értek, addig telefonon keresztül adták az instrukciókat, hogy hogyan és milyen formában adjuk a szívmasszást. Felváltva a barátommal csináltuk itt, amíg a feleségem meg a kislányom bementek a gyerekszobába. Természetesen az akkor 5 éves kislányom attól függetlenül mindent látott és hallott. Na most 48 perc telt el, mire a mentők kiértek. 3 tanúm is van rá. Na most, miután kiértek, defibrillátor érdekes és véletlen módon nem volt található a mentős kollégáknál. Kijött egy 50 kilós hölgy, és talán egy 70 kilós úriember, nálam nem lehetett nagyobb darab. És így 48 perccel, miután már leállt a szíve a Denis barátomnak, még próbálták egy 25 percig manuálisan a mellkas kompressziót csinálni. Mivel nem orvos vagyok, nem tudom, hogy minden esetben kell-e a defibrillátor szívleállásnál, viszont azt tudom, hogy a mentőknél minden esetben kell ilyen helyzetben defibrillátor legyen, ami ebben az esetben nem volt. Utána kijöttek a nyomozók, miután beállt a halál. Természetesen se a kislányomat nem engedték át a szomszédba, hogy ő legalább ne lássa a dolgokat. Se a feleségemet, de még engem sem engedtek le a kutyával nyilván, mondván, hogy ez akár nem kizárható, hogy bűncselekmény helyszíne.
itt voltak a nyomozó kollégák, akik megengedték maguknak azt a parasztságot is, bocsánat a kifejezésért, hogy amikor próbálták feloldani Denis barátom telefonját, hogy értesítsenek egy közvetlen hozzátartozót, mert nekem nem volt meg a Denis nevelő anyukájának a telefonszáma, akkor igazság szerint azt próbálták megcsinálni 2,5 órával a halálbeállta után, hogy a halott Denisnek az új lenyomatával próbálták feloldani a telefonját, majd miután nem sikerült, egymásra nézve röhögött a két rendőr, hogy legalább ma megtanultuk azt is, hogy a halottnak már nem működik 2 órával később az új lenyomata. Ami szerintem egy gusztustalan dolog volt. Mindezek után ugye, miután kijött a halott kém, és a mentők elmentek, a nyomozók elmentek, kijöttek a hullaszállítók, akiknél sajnos még egy lepedő sem volt, hanem az én takarómat kérték el, hogy azért ugyanők már hadd fedjék le a holttestet, és segítsünk már levinni a 140 kilós holttestet a hordágyon, mert nekik nincs lepedőjük, és nem bírják el ketten. Nagyjából ez volt így 6 óra leforgása alatt, este 9-kor az epilepsziás roham kezdetétől egészen hajnali 3-ig, amíg nagyjából a Denis barátom holttestét el nem vitték. Azóta a kislányomnál minden nap a halál gondolattal foglalkoztatja, minden nap attól fél, hogy meg fog halni, most már 8 éves. Azóta a feleségem minden nap benn kell aludjon a gyerekszobában a gyerekemmel, ami nyilván így kihatott a házasságunkra is. Az egészben az a legmegdöbbentőbb, hogy én 2 nappal az eset után megírtam a mentőknek, hogy mégis itt egy olyan emberi mulasztás történt, ami miatt egy ember elhunyt. És nem biztos, hogyha ezek a mentők 10 perc alatt kiérnek, akkor az ember elhunyt. Vagy ha van náluk defibrillátor. Ezek után én kaptam egy olyan levelet, hogy én nem mondok igazat, és hogy a BTK ez és az pontja alapján én büntethető leszek hamis információk közléséért. Viszont itt voltunk 3 felnőtt, akik bizonyítani tudják, hogy mikor lett kihívva a mentő és mikor érkezett ki. Felháborítónak tartom, hogy ezek után nem egy együttérzést kaptam, meg nem egy bármilyen kártérítési lehetőséget azok után, hogy a családi élet, a gyerekem, a feleségem, én pszichológushoz, pszichiáterhez kell járjunk, mert sok dolgot nem tudtunk feldolgozni, hanem rávilágított arra, hogy ebben az országban egy adófizetőnek mennyi joga van, aki fizeti a TB-jét, aki fizeti a társadalombiztosítást, az összes járulékot, milyen lehetőségeket kap. Én ugye 18 évig Ausztriában, Bécsben éltem, hát ott igazság szerint egész máshogy mennek a dolgok sajnos, és ebben nem célom a mentőszolgálatot lejáratni, hiszen Denis barátunkat már semmi nem fogja visszahozni, de úgy érzem, hogy joga van mindenkinek tudnia azt, hogy Magyarországon mire számíthat a bajban. Ennek nagy híre lesz Magyarországon ennek az egésznek, és nem azért, mert nálam hunyt el, nem azért, mert ő a Klapka Denis volt, és egy szelepárnak a gyereke, hanem sokkal inkább azért, mert aljas módon még meg is hazudtol a rendőrség, vagy a mentők. És ez az, amit nem vagyok hajlandó eltűrni, elviselni, és természetesen egy polgári per lesz ennek a vége, és azt nekem nem mondja egy mentős, amit mondott, hogy az újraélesztéshez nem kell defibrillátor, csak szívmasszázs. Mégis kaptunk egy olyan levelet utána, hogy mind volt defibrillátor a kollégáknál, és a kollégák nagyon hamar, 7 vagy 8 perc alatt értek ki, tehát szó szerint még írásban meg is lettem hazudtolva, és hát nem beszélve arról, hogy a családom azóta, főleg a kislányom, aki 8 éves most, és még mindig a halál napi szinten témája, egy olyan mulasztásért történt ez mind meg, ami megelőzhető lett volna. Úgyhogy én nagyon kérek mindenkit, hogyha bajba van,
akkor úgy járjon el, vagy nem is tudom, hogy mire tudom ilyenkor felhívni a figyelmet. Tehát én tényleg azt mondom, ha egy szívleálláshoz 48 perc kell, hogy kijöjjenek a mentők, ami egy 5 perces út lenne, vagy maximum 10, akkor mi van, hogyha veletek történik ez? Úgyhogy nagyon kérek mindenkit, hogy ha tudjátok, osszátok tovább, jusson el minél több emberhez, mert ez nagyrészt a kormány hibája, hogy nincsenek felszerelve a mentőautók, hogy nincs elég szakápoló, hogy nincs elég orvos, hogy nincs elég mentős ebben az országban, mert akik voltak, azok vagy elmentek külföldre, vagy rájöttek, hogy ez az élet nem élet. Úgyhogy nagyon szépen megköszönöm, aki ezt meghallgatja, nagyon szépen megköszönöm, aki ezt átérzi, és nagyon szépen megköszönöm, aki ezt továbbosztja, hogy minél több emberhez eljusson ez a hír. Ha a Blickbe bárki beírja Klapka Denis halálát, meg fogjátok találni, rá fogtok találni a fotómra, meg a fotómra Denisszel, hogyha utána szeretnétek járni, hogy tényleg én vagyok-e az, akinél ez történt. És ha bárki bármiben ilyen téren jogi tanácsadással vagy jogorvoslással tud segíteni, akkor kérem, ne tartsa magába. És itt nem a pénzről van szó elsősorban, hanem arról, hogy egy gyerek élete meg lett nyomorítva, és azáltal egy egész család élete. Úgyhogy köszönöm szépen, ha ezt meghallgattátok. A történet minden egyes szava igaz, és úgy lett elmondva, ahogy megtörtént. Úgyhogy ha bárki bármit leír az újságban, vagy az ellenkezőjét állítja, sajnos nem az igazat mondja. Nagyon szépen köszönöm, hogy meghallgattatok, remélem, hogy a következő videóm egy sokkal pozitívabb témájú videó lesz, és addig is nagyon vigyázzatok egymásra, mert ebben az országban azt kívánom, senkivel ne történjen semmi gond, mert az a legnagyobb gond, ha már valami gond van. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm a figyelmeteket, és csodálatos napot kívánok mindenkinek, és vigyázzatok magatokra és egymásra. Sziasztok!